Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away. Look how my mind plays. Sziasztok! Ebben a videóban a Call of Duty Modern Warfare 2-t fogom végig játszani. Mi volt ez? Na, igen, a letöltés után majd ígértem, hogy végig játszom, miért megvan a mikrofon. Hát, meg is van a mikrofon, és... Na, mit csinálsz? Valami kis hiba volt itt. Van egy kis hiba. Hát igen. Hát elnézést, ha néha nem beszélek. Úgyhogy visszatérve erre a mikrofonra, már egy ideje megvan, csak nem volt időm videózni, nem volt kedvem nagyon videózni. Hát tegnap úgy volt, hogy megcsinálom ezt a videót, de most voltam gyerekek, hogy ezt ne akarjátok tudni. Think twice before closing the door. All right. Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit. General Shepard wants to see you run the course. Hát szerintem ennek az első feléig fogom megcsinálni. És... Ja. Hát már megcsináltam... Na. Már megvolt a végigjátszás. Vagyis hát kivittem. Sok videót láttam róla. Most döntöttem el, hogy hát nemrég döntöttem el, hogy akkor töltsük le, és akkor játszunk vele. Fegyvert szeretnék cserélni. Egy bácsikám. Várjátok, kapni. Nem, ezt kell. Jó, nem beértem. No. That wasn't horrible, but it wasn't amazing. Okay. Meg is van. Igen, akkor most fogjuk elkezdeni a... Nem tudom, mindenki ad, amúgy nem lehet ráugrani az autóknak a tetejére, de hát most ilyenkor nem tudom, hogy mi van vele. Hát, na. Úgyhogy igen. Most úgy lesz, hogy ennek majdnem a felét, hát kb. A hídig, vagy nem tudom. Nem tudom, hogy hány perces lesz, mert azt szerintem ezek ilyen vágatlan videók lesznek. Nem tudom. Úgyhogy majd ahogy futja. Szerintem mindig fogom szerintem megcsinálni csak. Ott elmentem, és onnan akkor elkezdem majd csinálni következőre. Ó, van Tölcsönben, engem ez nem érdekel. Már láttam, hogy 200 szomorú játszottam is vele. Ez! Te nincs víz?
Hát ez rossz ötlet volt. Hát meg akartam nézni, hogy ott a izé mellett ott milyen, de hát... Tehát inkább nem. Inkább nem. Tehát, elnézést, ha bele kellett szívni a billentyűzet. Újra. Vagy második. Csak a jó mikrofon, StarCast. Szerintem ünneplésekben szép hangot is ad, remélem. Csináltam pár tesztet. Nem érkezett. Kis pisztolyok. Kis pisztolyok. Engye vagyunk. Igen, jártam már úgy, hogy beugrottam a autó elé. Szépen ki is basszott, így van. Elcsapott. Hey, which building? The one at 1 o'clock. The top. Hey, Dave, which one is it? Is it the one on the left or the right? Kellett volna az oldalon. Shooting task force. Nothing there. Aj, de bolond vagyok. Elnézést a kölgés. Fáj egy kicsit. Which building is it, sir? It's that tall one at 1 o'clock. Hey, which building? Hey, Dave, which one is it? Is it the one on the left or the right? Hey, isn't this danger close for the task force? What are you shooting at? There's nothing there. Ceasefire. Copy, Hunter Ez 2. úgyse fog már velünk jönni. All Hunter 2 Victor. Keep an eye out for civics. Na, ez a videó ennyi is lett volna, ha tetszett, nyomj egy lájkot, és amíg nem tetted volna meg, akkor iratkozz fel. Stay frosty, guys. Én itt Mr. Trax voltam. Sziasztok!